A cégcsoporthoz tartozó Kelly 2000 Zrt. A háztartási fólia termékeket gyártja és forgalmazza. Néhány példa az itt készült termékeinkből: alufólia, uzsonnás tasak, háztartási fólia, simítózáras tasakok, sütőfóliák, hűtőtasakok, kukazsákok. Rollnizógépen készülnek a szemetes és kukazsákok, az átcsévélő automatákon pedig a frissen tartó és az alufólia termékek. A mestertekercsről a gép a beállított hosszúságot csévéli a papírcsőre. A gépsor végére már lecsomagolt állapotban kerül a tekercses áru. A termékek többségét nagy kapacitású darabáru csomagológépen csomagolják. Az itt készülő termékek főként belföldi értékesítésre kerülnek. A kisboltokból a nagy áruházláncokig szinte minden üzlet polcain találkozhatunk velük.